Az utolsó előtti helyen álló Ózd, amely az utolsó szalmaszálak egyikébe próbál kapaszkodni, élet-halál meccset vívott a 9. Nyíradony ellen, amely az utolsó helyről kapaszkodott fel, és amely győzelem esetén rájátszást érő pozícióban találja magát. Egy nagy hiányzója volt, komoly hiányzója volt Kozma Mihálynak, a román válogatott Raducu nem játszhatott sérülés miatt, sőt ebben a szezonban már nem szerepelhet. Itt az első lehetőség, az ózdiak hagyják ki. Aztán egy ügyes kis labdaszerzés, de ebből is vissza tud támadni a hazai csapat, és aztán a labda levágódik Szent Jobbiról. Jönnek a vendégek, és szabadrugás következik, így rendelkezik a játékvezető, és odaáll Angyalos, aki a 12. percben megszerzi a vezetést a nyiradonyi huszárok számára. Angyalos a második gólját szerzi a Nyiradony színeiben, de mire ezt kimondom, Szécsi Barna is betalál, és immáron 0-2 a találkozó állása. Angyalosnak van egy gólja Berettyó futballistájaként, és itt megvan a második, Szécsi pedig az 5. gólját szerzi. 0-2, innen folytatódik tehát a mérkőzés. Az Ózd ugyanannyi gólt rúgott, mint a 4. Aramis 83-at, ám 144-et kapott, és ez rengeteg. Össze 6-1-re nyert az Ózd, amely 2011-ben mind a 7 mérkőzését elveszítette. Hát innen valóban nehéz lesz visszakapaszkodni a legjobbak mezőnyébe. Szabadrugás kifelé. Varga László, Eltóth Lajos és Takács Attila vezette a mérkőzést. Szögedi László pedig kihagyja a kisbüntetőt. Nézzük meg, hogy mi történt a második félidőben. Dobre, jó a passz, gyönyörűen kijátsszák a nyiradonyiak. A 22. percben megvan a Kozma csapat harmadik gólja, Tomescu a gólszerző, aki 6 gólnál jár. Nagyon szépen odadobja neki Szécsi, a gólja után ad egy gólpaszt is. Siska, ez is remek passz, a csel sem rossz, a labda azonban elmegy keresztbe. Helyzet a túloldalon, megvan a hazaiak első gólja, a 30. percben Lázár Norbert szerzi, 1-3, Lázár 6-szor eredményes, meg kell hagyni, ez is egy nagyon szép akció volt. Gete dobja ki a labdát. Berec elindul középre, és megoldja ott Badalik mellett. Nézzük a kontratámadást. Getének így szerencséje van, sőt a kapufa is baráti jobbot nyújtott. A labda ezt követően kiszédült a pályáról. Siska, és eltalálja a rövid sarkot a 35. percben. 1-4. Tekintsük meg még egyszer. Húzza, bizonyára sokan a hosszú sarkot választották volna, erre számított Vencel Viktor is. Szintén a 35. percben egy vendégkontratámadás, mehet tovább az akció. Vencel kijön, de feleslegesen ott fekszik a földön. Érdekes szituáció, picit vicces is, de gól a vége, Berec szerzi 1-5. Berec 11-szer eredményes a 2010-2011-es idényben. És innentől kezdve egy picit visszavett a Nyiradony, ment a húzogatás, és ennek meg is lett a következménye. Itt az első gól, a 38. percben Badalik szerzi. 2-5, 40. perc Gete, megint eladják a nyiradonyiak. 2-3 ellen, ettől függetlenül Szögedi megoldja, és ezzel ki is alakul a végeredmény. Zsinórban 4-szer nyer a Nyiradony, az Ózd pedig 8-szor szenved vereséget 2011-ben.